Európa Rádió, a 25, 31, 41 és 49 méteres rövid hullámon. Chuck Berry következik, és School Day, tanítási nap című nagy-nagy sikere. Up in the morning and out to school. The teacher is teaching the golden rule. American history and practical man. You study him hard and hoping to pass. Tommy Steele, Nairobi. Akkoriban kisebb volt a kínálat, a popzene nem volt még annyira tiszavirág életű, mint ma, és megszülettek az igazi evergreenek örökzöld melódiák, például ez a Platters felvétel. Only you can to make all this world seem right. Perry Como egy dala arról, hogy ha hűvös, hideg idő van, kapj el egy hullócsillagot, tedd a zsebedbe, melengedni fog téged. Catch a falling star and put it in your pocket, never let it fade away. Catch a falling star and put it in your pocket, save it for a rainy day. Ki emlékszik még Russ Conway nevére és a Roulette című instrumentális felvételre? Elvis Presley, Tutti Frutti. Tutti Frutti, oh Rudy. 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 Bop, bop, bloom, bop, bam, boom. I got a gal named Sue. She know just what to do. I got a gal named Sue. She know just what to do. She rama to the east, she rama to the west. She's a gal that I love best. Tutti Frutti. Elvis Presley után az időközben már elhunyt Eddie Cochran következik Gyerünk, Come On, Everybody című lemezével. Cliff Richard és a Shadows együttes. Send me love in a package labeled dynamite. I wanna feel that it's buzzing when I hold it tight. I got a powerhouse reception waiting for you when you come back to your loving baby's arms again. Nem csak az 50-es évek végén, a 60-as évek elején is patinás neve volt Johnny és a Hurricanes együttesnek, igen, a Red River Rock következik. Calypso, Harry Belafonte-vel. Daylight come and me want go home. Te vagy a végzetem, Paul Anka. Híd a Kwai folyón, és ez pedig az induló a filmből. Mitch Miller és együttese. Tom
a Chris Barber Jazz Band egy felvétele milliós példányban fogyott el az 50-es évek végén, a 60-as évek elején, ezt a melódiát tartalmazza. A kis virág, a Petit Fleur, Chris Barber tolmácsolásában, mikrofonnál és lemezjátszónál. Cseke László! Igen, a csengő, bongó, gitáron játszó Dwayne Eddy. Dwayne Eddy is szerepelt sokat az első műsorokban. Ez a Forradalmár a lázadó című felvétel is, és természetesen sok-sok Elvis Presley hanglemez, például ez. Chuck Berry. Ez volt az első hanglemez, ami az 1959 májusában beindult Teenager Party első hanglemeze volt, később hosszú éveken át pedig a nyitó szignál.